Sziasztok, én Study Channel vagyok, és ez egy top 11 videó lenne. Nézzük is meg a csapatomat. Hát elég rég már nem játszottam rajta, de most úgy megint visszajöttem. Szoktak olyan pillanatok lenni, amikor egyszer játszok, egyszer meg nem, szóval ez ilyen kis dolog. Ó, és hát nem lesérült végül is. Piros lapot kapott Markovics. Gratulálok a jó nagy fejednek. DL kell nekünk. Fixter. Nem lesz. És DL, ugye? Itt is vannak a DL-ek. Hát egy van, szóval sokat nem tudok variálni. És még nincsenek is rajta, jó van. Talán meg tudjuk venni, azzal is javul a csapat ratingje. Mindjárt meg is nézzük még mi kellene. Hát egy DC nem ártana, egy ML sem, meg egy nagyon jó ST. Az lenne most a legjobb. Ugye megnézzük a mérkőzéseimet is. ST, ugye? Nincs ST. Akkor mi kellett várjon? MR, ML. Sincsen, nem áll. ML, de van itt, jó van, elég jó lenne, hogyha ezt ML-t meg tudnánk szeretni. 18 évesen. Tökéletes lenne. AMC se rossz. AMC felelővéssel, és ezen sincsen. És megvegyük. Maradni fog pénzünk egyáltalán. Ja, egyetlen. Úristen, mennyire életom van. Az a dél az minden. Nem is néztem, hogy az dél. Úristen. Nem baj, jó lesz ez így. Talán mind a hármat meg tudjuk venni. Na, az aukciónak mindjárt vége. És akkor ugye onnantól már csak egy, hát nem egy, több ST kell. Hát ez 315-16, nem tudom, nem számoltam ki, olyan 300 millió környékén lesz. Maradni fogunk olyan 140 milliónk, meg 7 tokenünk. Ez az, mind a hármat megnyertük. Tökéletes, és akkor nézzük is a csapatunkat. Na. AMC-n ezt úgy gondoltam, hogy nem is tudom, hogy ez hogy legyen, mert ezt az M-mel be akartam ide rakni. Eddig sév, oké. De viszont hoztam egy AMC-t, és Jeffrey helyére pedig ez olyan jó gyerek volt. És megnézzük hány éves ez a Jeffrey. Nagy 22, azt nem fogjuk leserélni, én úgy gondolom. 18, 22, 29, MR Rodriguez. Istenem. Lejjebb menni, nem tudom ki. OMC, Sean van AMR. Jeffrey hol játszik? MR-nek tanul. 11. Hát ugye ő rúgja nálam a szabadokat. Hú, ezt hogy csinálja meg? Mert őt mindenképp be szeretném rakni, mert erős lövés, vagy nem tudom, hogy mondják azt máshogy. Van egy jelenténk is, hutba, mukda, vagy mi az. Nagyon öreg játékosaink vannak, szóval azért ez a 3 ember ez jól jött. Azt nem tudom, hogy ezt most hova rakjam, mert oda mindenképp szeretnék. És mi lenne, ha az egyik csatár helyére raknám be? Meg is nézzük, melyik csatároknak van. Aha. Doherty-t lecserélem, én úgy gondolom. Így. És ő visszajön ide, ő meg kijön ide. Sév. 4-3-1-2. 4-3-1-2. No, ez a felállás nem olyan rossz. Megnézzük, hogy ez működni fog-e. Viszont akkor Jeffreynek... nem tudom. Hogyha ez annyira nem megy, akkor Jeffreynek kifejlesztjük azt az M-mert, berakjuk jobb oldalra, Rodriguez úgyis öreg, őt meg eladjuk maximum. Nézzük is meg a Fixter, ugye a meccsek. Hát, ilyen látszik, hogy
jó csapatom van, egyszer kaptam ki ez a C. Ronaldo CF-től, máma lesz 18:32-kor, szerintem akkor is fogok videózni, fölveszek akkor is egy top 11 részt, ezeket így is tervezem, most ez csak úgy spontán jött, gyorsan fölveszek egy részt holnapra, na mindegy is, hát 09-én is fog jönni holnap, 9-kor, azt nem biztos, hogy föl fogom venni, de a 10 óra 59-eset azt szeretném, meg a 11 óra 19-eset is szeretném. Szóval nem olyan későn van, azt föl szeretném venni. Nézzük is meg a líget, hogy hol állunk. Első helyem, egyszer kaptunk ki, kétszer döntetleneztünk, 9-szer megnyertünk. Mögöttünk 4 pont lemaradással áll a C. Ronaldo, ugye, aki megvert. Hát 8-szor győzött, egyszer döntetlenezett, 3-szor kikapott. Most is egy ilyen csapat ellen kapott ki, itt meg is lehet nézni, ilyen vakni. Hát itt van 11. hely. Szóval nem olyan jó, de kellemetlen ellenfelek. Még 2 meccs hátra van, nem is tudom, hogy a harmadik hogy áll. A totaim 24. Most ez mi van? Nem tudom, mindegy. 24. Hát, hogyha nyerne a totaim... Ja, de ezt már játszott. Ó, hát akkor jól van. Nem is néztem, hány meccsem. Na itt meg a játékosok értékelései vannak. Hát látjuk, hogy az én csapatomból Litfi, vagy Litfi, Tifi, vagy nem tudom ki, 8,3-as minimum top rated ugye besorolása van. Ő top assist az nálam az én csapatomban van az az ember, a Doherty. Hát góllövő listán pedig harmadikak vagyunk, 1 gól lemaradással a Ronaldo FC-ből, és az elsőtől pedig ugyanonnan 3 gól lemaradás. Viszont ott egymás után 3 ugyanott állunk, szóval ez. De hogyha ott ugye Litfit vagy Fifit lecseréltük, ott Jeffrey az még ott jó lehet. Majd megnézzük a felállást is, azért azt nézni fogjuk, meg próbálgatni. Nekem mindig 4-3-3 volt. Na mindegy, Super League, nézzük. Jöjjön kiestem, erről emlékszem. Hát elég erősek ellen dobott össze. Nagyon semmit nem tudtam csinálni. Egyszer tudtam nyerni, azt hiszem. Hát a brazil az szétvert, az mindig megvert 4-1-re. De ő ott mindenkit meg egyszer kikapott kitől. Ja, a Cigdem. Azt egyszer megvertem. Meg kit vertem még el? A Georgost. Ja, úgyhogy innen kiestünk. Viszont a kábba így van, tovább jutottunk onnan, és most itt vagyunk. Quarters Finals a legjobb 4 között. És utána az elődöntő. És negyed döntőben vagyunk ugye most. Értelem nem tudtam. 4 óra megint nyertünk, szóval ez lehet meg lesz. Nem akarom elszólni magam, le is kopogom. És hogyha ott ez jut tovább, 34%-os csapata van, szóval őt is meg tudjuk verni. Attól függ, milyen játékosai vannak, ilyen szellemi, meg fiatalok, meg ilyenek, akkor kicsit bajba leszünk, de meg lesz az. Ez a Karafú, hogy nem tudom ki ez most a meccsről. Ja, itt, Márkovics milyen hülyeséget csinálta. Na mindegy. Doherty, az én tímem belül volt a meccsember, meg a Rodriguez. Szóval nem rossz játékosok, de azért ott elől elég gyengék az a 3 csillag, 3 csillag, 3 csillag. Azért egy kicsit ott a középpályát megerősítettem azzal az AMC-vel. Hát kíváncsi leszek, ki lesz a döntős velem. Igen, erre emlékeztem. Egyszer játszottam vele, kikaptam. 72%-os csapata van. Attól félek viszont. Jelen játszik UFC. 50%. Jó, ő még megfordíthatja a mérkőzést. 1 óra kapott ki, ez nem nagy dolog. 33, jó, ezek ilyen kicsik, úgy látom. Úristen, kellett magam elszólnom. Ettől is félek ezzel a
Ilyen, nem baj, ha két erőset összedobja, az csak jó nekem. Ez a bar sarsírva 52. Hát van mit fejlesztenem. Az látszik. Ugye ebből a csapatból elég jó csapatot kéne összehoznom. Mindenképp akarok venni egy estét. Csatárt. Mondjuk Szosza helyére. Hát ott ember, hogyha Jeffrey kijön, akkor azt átrakjuk oda. Úgyhogy ez a formáció már egyelőre. Nem is tudom, hogy fölküldjem. Legyen így. Fölmozogjon csatárba, de akkor viszont 4-1-4. Nem tudom, egyelőre maradjon így. Nézzünk egy játékost még, aztán szerintem ez a videó ennyi is lenne. De előtte még nézzünk egy játékost. Jó játékost. Estében megint egy van. És ez is 27 éves. Fogadunk már vannak rajta. Tudtam. Nagyon gyorsan elviszik az estéket. Úgyhogy lehet nem nézzünk játékost. Hogy milyen játékosok kellenének a csapatba? Hát egy DC konkrétan. Itt ugye lehet cselezgetni, úgymond, hogy a 3 csillagos DC-t kirakjuk. Tehát jó, mindegy, nem szóltam. Jó, akkor egy DC-t nézzünk. Hát egy van, 3 csillagos, ezt nem fogom megvenni. Hello. Ennél nincsenek, Istenem. Egyet fogok ki, de már az is. Istenem. Jó, akkor maximum a következő videóba. Azért nem mutatom még. Valamilyen izé. Ja, én ezt szoktam használni, minden nap följövök, kapok egy tokent. Meg is mutatom a gruppomat, ugye a stadionomat, meg az körüllévő helyeket, vagy hát, és mi? Most mi nem? Oké. Hát ez a stadionom. Elég jó kis stadion, 100, nem tudom hány beférő. A következő 91 kell lenne. Az már úgy elég nagy lenne. De azt még nekem nem is engedélyezi. Hát egyelőre a tréninget, a jótot. És a jót. A tréning jól edzenek. A jút az mi? Ahonnan behozzák a játékosokat? Hát azt nem tudom. Aki esetleg tudja, az írja meg. Légy szíves komment szekcióba. Hát itt a büfé. Mégis egyszerű kis dolog. Parkoló. Ez is elég úgy fejlett ahhoz képest. Meg hát ugye persze medical, ugye, ahol gyógyulnak az emberkék. El se tudnánk update-elni, mert még lokkolva van. Úgyhogy tréning. Vagy ez a jót. Na most miért mentem le? Szerintem inkább ezt fejlesszük. Két új játékos 4 nap alatt. Upgrade 2,3 millió. Na megy is. Jól van, akkor ez 3 nap. Jól van. Milyen értesítést kaptam? Aha. Jó. Na hát. Tényleg ezt nem is néztem. Második vagyok. Nice. És azért mit? Ja, C. Ronaldot, persze. Köcsög gyerek. 65-tel. Azt sem tudom, hogy azért mit kapunk, szóval második hely. 12. 12 tokent kapnék. Az nagyon jó lenne. Na, egyet tréningezünk.